Louis, azért a halért te felelsz, neked kell róla gondoskodni. Elfogyott a haleledel. Éhezik. Én most nem tudlak elvinni a boltba, de ha szépen megkéred, a nagymamát biztosan szívesen elkísér. Louis, te vagy az? Sajnálom, Pepper. Mit isz, Louis? Semmi. Szegény kis Lucille, hiányzik a kis barátnőd. Louis és Jenny ülnek egy ágon, C-O-S-C-S-O-C buszilkodnak. Kérsz egy szótárt. Ezt megkeserülöd, Lulu. Mit csinálsz? Vedd le a kezed az unokámról. Bocsánat, néni, csak beszélgettünk. Nehogy azt hidd, hogy nem ismerem fel a satuba fogást. Hord el magad! Igen, néni. Nagymama, hogy kerülsz te ide? Gondoltam, hazafelé beugrok hal eledelért. Vettél kaját Peppernek? Éhesnek látszott. Ezt te írtad? Hát én csak gyakoroltam az ABC-t. Jéhá! Ez alig, ha nem Jenny Harper, igaz? Honnan tudod, nagymama? Tudod, anyukát küldött csoportképeket a nyári táborotokról. Aranyos kislány. Látszik, hogy jó barátok vagytok. Voltunk. Elhagyott. Ó, sajnálom. Miért nem írsz neki levelet? Nem tudom, mit írjak. Ó, szerintem igen. De... és ha kinevet? És ha nem? Végre megtudtam, hogy nagymama milyen valójában. Nem egy sárgafogú szörny egy horrorfilmből. Ő is a családhoz tartozik. Fogadd el egy idős asszony tanácsát. Sose késő elmondani valakinek, hogy mit érzel iránta. Ne, hagyjatok békén, kérlek, fejezzétek be. Hé, Glenn! Tudod mit? Szerintem egy tetű vagy. Hát nem egészen erre gondoltam, Louis. Gyere, nézzük meg, apádban milyen csemegével vár bennünket. Minden a legnagyszerűbben alakult, és akkor... Ez alig, hanem a fiam. Apa, ne! Én volt a legjobb barátom, ezzel igaz, úgy sütetted meg, sose bocsátom meg, amíg csak élek! Ültem, hogy kifogjam. Úgy fogtad? Igen, ezzel a két kezemmel, ugyanazzal, amellyel most... Andy! Mi az? Pepper! Kihajította a vacsorát az ablakon? Csak megfürdettem, Pepper. Fürdetted? De hát hal? Most már tiszta hal. Jó, akkor megehetjük vacsorára. Andy! Senki se eheti meg Pepper, senki. És most mit tegyünk? Már megint makarónit? Mintha még mindig a háborúban lennék. Minden nap ugyanaz, egész évben makaróni. Hát, indulnom kell az állomásra. Ó, mama, biztos? Elmégy. Igazán kád. Miért? Nem akarok visszaélni a vendégszeretettel. Azzal már elkésztél. Segítsek pakolni? Ó, Andy, te olyan udvarias vő vagy. Nem hittem a fülemnek. Már épp kezdtem megszeretni, erre Szeretünk, elutazik. mama, gyere hamarosan, jó? Szia, nagymama, nagyon fogsz hiányozni. Te is nekem, édesem. Gyere, öleld meg a nagymamát. Elnézést, de igazán sajnálom a fokagyma. Andy, sziasztok! Nagyon vigyázz Pepperre. Szia, nagymama! Jó Szia, utat! nagymama! Szia! Ó, milyen kád. Már kezdtem megszeretni a vén szatyrot. Ezután nem is volt olyan maírtó szaga. Tudod, Louis, olykor jó, ha az emberek elmennek. Hogy, apa? Nem tudom, csak segíteni szeretnék. Szállj már le rólam, jó? Hé, ki kér vacsorát? Biztos nagymama az. Mit hagyott itt a fogát? Szia, Louis! Jenny, visszajöttél? Igen, apának nem vált be az új munkahely, így aztán visszajöttünk. Oh, hello, Jenny! Isten hozott! Ó, Mr. Anderson, mielőtt elfelejtem, apa kérte, hogy szóljak, visszakérje a parkolóhelyét. Mi?
Á, remek, a régit már elfoglalták, most még messzebb kell parkolnom, akár gyalog is járhatnék dolgozni. Á, ez azt jelenti, hogy korábban kell kelnem, nagyon korán. A legjobb, ha most rögtön lefekszem. Szóval, Jenny, és megkaptad a levelemet? Nem. Írtál nekem, Louis? Mit írtál? Semmit. Louis... Csak azt írtam, hogy hiányzol, és hogy jó volt melletted. Á, értem. Erre a levélre gondoltál? De azt mondtad... Csak tőled akartam hallani. De... Te is hiányoztál nekem, Louis. Hű, az a te halad. Jó nagyra megnőtt. Mivel eteted? Csirkével, fánkkal, sajtos sütivel. Na komolyan, minden maradékot eltakarít, nektek is ajánlom. Nem lehet. Most vettünk macskát. Tudod, mit csinál a macska? Nem. Belelnyal a valba. Ezt mindenki tudja, felugrik a kredencre, belenyal, te belászel, és aztán... Rájöttem, hogy amikor tanácsadásra kerül a sor, a tévében látható családoknak semmi közük Andersonékhoz. A tanárnő neve Rosie. Mamának igaza lett. Pepper tényleg a szívemhez nőtt. Apának is igaza volt, olykor jó, ha az emberek elmennek. Ha Jenny nem utazott volna el, akkor sosem írtam volna meg neki azt a levelet. És végül nagymamának is igaza volt, sose késő valakinek elmondani, mit érzünk iránta. Hé, tetszett a műsor? Megmutassam a kutyámat? Gyere, gyilkos! Igen, köszönj a nézőknek! Hé, mondd el nekik, hogy lesz hozzá képes, Mafu. Ne nézd úgy azt a halat, mintha éhes lennél. Nem jó ötlet. Ó, már megint nyalogatsz. Engedély nélkül nem szabad nyalogatni.